A jobb képminőség iránti igények sosem csillapodnak, ez pedig mi sem bizonyítaná jobban, mint az OLED panellel felszerelt tévék és monitorok egyre növekvő térnyerése. Ha viszont már egy tévéért is sokalunk 300-500 ezer forintot kiadni, szinte biztos, hogy nem egy kisebb méretű monitorra fogjuk rászánni ezt a pénzt. Itt jön képbe a kedvezőbb árszabású mini LED technológia, ami az OLED panelek kikapcsolható háttérvilágítását és jobb HDR teljesítményét hozza el a megfizethetőbb szegmensbe. Ez mind remekül hangzik, de hol a buktató? Az EOS Gaming Q27 G3 XMN monitor segítségével pontosan ezt derítem ki. Tartsatok velem! 2K, 180 Hz, 27 szól, rugalmas állíthatóság, mini LED, valamint Display HDR 1000. Röviden ennyit tud az EOS VA panellel felszerelt monitora, de ha csak ennyiről lenne szó, ez a videó valószínűleg el sem készült volna. Akkor mégis mi teszi különlegessé? A szívű kalibrálás? Magas kontrasztarány? Vagy talán a kedvező ár? Nagyjából mindezek együttese, ugyanis az EOS egy olyan komplett megoldásban egyesítette ezeket a tulajdonságokat, ami nem sokkal drágább, mint egy hagyományos LCD monitor. Na de mi is ez a mini LED? Ez egy átmeneti megoldás a hagyományos LCD és az OLED között, ami az utóbbihoz hasonlóan kikapcsolja a háttérvilágítást, a jobb kontraszt és a mély fekete szín eléréséhez annyi különbséggel, hogy a panel ezt pixelek helyett zónákra osztva teszi meg. Összesen 336 LED bújik meg a panel mögött, vízszintesen 24, függőlegesen pedig 14 zónára osztva. Egyetlen zóna hozzávetőlegesen 11 000 pixelt foglal magába, ami elsőre ugyan soknak tűnhet, de ha a 2K-s panel 3.686.400 pixeléből indulunk ki, akkor már nem is tűnik ez olyan vészesnek. Egy zóna egyszer egy hüvely területű, oldalanként 108,8 pixellel, ami varázslatos módon a monitor pixel sűrűségét határozza meg. Az OLED-del ellentétben a színeket nem különálló apró RGB ledekkel állítják elő, hanem fehér háttérvilágításból, különböző polarizációs és fényszűrő rétegek segítségével. Itt megjegyezném, hogy az Európában forgalmazott Q27 G3 XMN BK egy kicsit eltér az ázsiai piacon elérhető változattól, ugyanis hiányzik belőle a Quantum Dot réteg. Ettől függetlenül a monitor színreprodukálása így is kiváló. A gyártó egy kalibrálási bizonylatot is mellékel, ami alapján az idén áprilisban legyártott monitor a népszerű színterek közül a P3 97,8%-át, az Adobe RGB 94,3%-át, az sRGB-nek pedig a 99,8%-át fedi le. A mini LED legnagyobb előnye az OLED-del szemben, hogy nem tud beégni, hiszen a fényerő szabályozást nem organikus anyagok feszültség alapú stimulálásával érik el. Sőt, a drágább megoldással szemben itt az 1000 nites fényerő eléréséhez sem kell trükköznie a gyártónak. A monitor VA panelje már alapból 4000:1-hez statikus kontrasztarányt ígér, ami a HDR mód mellett ideális esetben 38.000:1-hez arányra bővül. Az OLED-del ellentétben ez nem végtelen kontrasztot eredményez, de érzete nincsen túl távol attól. A legjobb felhasználói élményhez viszont így is több dolgot be kell állítanunk. Engedélyeznünk kell a HDR-t, az Auto HDR-t, konfigurálnunk kell a HDR teljesítményt a Windows HDR kalibrátorral, vissza kell állítanunk az SDR gammát 2,2-re egy GitHub-os szoftver segítségével, sőt a kimeneti tartományt is 10 bit korlátozott módon kell hagynunk. Erre még kitérek később, hogy miért. Ha mindez megvan, a HDR és az SDR képminőség is közel színhű lesz. Ez eddig mind szép és jó, azonban az élményre néhány negatív tényező is hatással van. Egyrészt a monitor firmware-je nem frissíthető, és ugyan a nálam járt példány 1.4-es változatával nem voltak gondok, a régebbi 1.3-as verzióból érkező monitoroknál sokan enyhén vöröses árnyalatú képalkotásról számoltak be, amit csak a videókártyák illesztő programen keresztül lehet kijavítani. A 180 Hz-es képfrissítés és az adaptív szinkronizálás papíron nagyon jól hangzik, azonban a VA panelek hajlamosak enyhe ghostingra, még magas képfrissítés mellett is, ráadásul a bekapcsolt adaptív szinkronizálás ellenére is jelentkezhet kisebb tearing. Egyes mérések szerint bekapcsolt HDR esetén a késleltetés is 1-8 millisekundumról akár 30 millisekundumra is megnőhet. Ez soknak tűnhet, de a gyakorlatban ez engem nem túlzottan zavart. Korábban említettem, hogy a kimeneti tartományt korlátozni kell. Ennek pusztán az az oka, hogy teljes tartomány esetén a tesztgépben használt RX 9070 XT videókártyával bekapcsolt HDR mellett a rendszer időnként 5-8 másodpercre lefagy. A hibát valószínűleg az AMD driverei okozhatják, és amíg a javítás nem érkezik meg, érdemes elkerülni a kellemetlenségeket. Ácsi, megvan a hiba forrása, és nem az AMD driverei voltak.
A problémát sanszos, hogy a Windows 11 egy kisebb limitációja okozza, ami oknál fogva egyszerűen a rendszer nem képes a HDR 1000 feletti fényerőt kezelni, nagyjából semmilyen monitoron. Ebből kifolyólag, hogyha bármikor a Windows HDR kalibrátorába beállítjuk mondjuk a HDR 1000 feletti értéket, a rendszer ki fog fagyni 5-8 másodpercre, akár altabolunk, akár ablakot váltunk, akár monitorról monitorra mozgatunk bármit. Szóval, hogyha valaki el akarja kerülni a hibát, akkor érdemes a HDR-nél a maximális fényerőt 1000-re vagy 1000 alatti értékre beállítani. Innentől kezdve, hogyha ez a feltétel teljesül, akár korlátozott módon használjuk a kimeneti tartományt, akár teljesen, semmilyen probléma nem fog fellépni. És most térjünk vissza a videóra. A G3X-en legnagyobb problémája mégis a fényudvar jelenség, ami leginkább akkor észlelhető, ha egy adott fényzónánál kisebb vagy nagyobb objektumot kell megjeleníteni a panelnek. Ilyenkor egy vagy több zónának is be kell kapcsolni egy időben, és az objektum körül egy enyhe, halvány fényudvar keletkezik a lokál dimming beállításoktól függően. Alapvetően a gyári érték high-ra van állítva, ezt azonban, hogyha csökkentjük, akkor elveszítjük az OLED-hez hasonló kontrasztarányt. A fényudvar jelenség még így is kevésbé észlelhető egy VL panelnél, mint egy nagyobb zónaszámú IPS monitornál. A felvinaló zónák miatt a monitor enyhe vibrálásra is hajlamos, ez viszont teljesen egyénfüggő, hogy kit mennyire fog zavarni. Aktív HDR mód esetén a monitor főbb beállításai zárolásra kerülnek, így a lokál dimming fényerőn, a képkocka szinkronizáláson és az egyes bekapcsolható OSD elemeken kívül más dolgot nem tudunk megváltoztatni. Most, hogy a fontosabb részletekkel végeztünk, beszéljünk egy kicsit az EOS monitor dizájnjáról is. A 24-szoros kijelző egy fekete műanyag burkolatot kapott, amit alul két oldalt, hátul pedig a felső sarokpontoknál egy-egy piros csík díszít. Vastagságra kifejezetten combos, és a tömegesen elhanyagolható, hisz állvány nélkül 5, állvánnyal pedig 7 kilót nyom. A V-talpas állvány lehetővé teszi a döntést, forgatást, valamint a magasságbeállítást is, ráadásul még egy kábelvezető nyílással is rendelkezik. A monitor beépített tápegységet használ, csatlakozások tekintetében pedig 2 darab HDMI, egy DisplayPort 1.4, valamint egy fejhallgató kimenet is található rajta. És milyen élmény használni? Egy szóval, káprázatos. Valódi HDR képességeivel a Q27 G3X-en 1000 nitet is meghaladó fényereje szó szerint vakító. Ha viszont sötét jeleneteket nézzünk filmekben, vagy az éjszaka leple alatt próbálunk lopakodni AC Shadows-ban, akkor ember legyen a talpán, aki ekkora kontraszt mellett meglátja a sötétben megbúvó részleteket is. Egyszerűen a valódi HDR élmény nagyobb látványjavulást eredményez, mint egy költséges videókártyacsere. A 2K-s felbontás a Full HD monitorokhoz képest minden részletet tisztábban jelenít meg, még a 180 Hz-es képfrissítés ideálissá teszi a gyorsütemű játékokhoz. Összességében engem hibái ellenére is lenyűgözött az EOS monitora, kedvező 130 000 forint körüli árcédulójával pedig csak ajánlani tudom azoknak, akik megfizethető, mégis lehengerülő HDR élményt keresnek. A tesztben szereplő monitort köszönöm az EOS képviseletének, akik nélkül ez a videó nem jöhetett volna létre. Végszóként szeretném megköszönni mindenki figyelmét, én Balázs voltam, hamarosan pedig újra találkozunk. Addig is, sziasztok!